kérlek majd benneteket, hogy középső irány felé tartva, távolabb, ott előttünk kb. 500 méter távolságban lévő erdősaroknál, ahogy a fasor véget ér, azt az irányt célozzátok majd meg, hogy minél inkább tudjuk óvni azokat az embereket, akik itt vannak. Kérem, akik idősebbek, nagyobbak, figyeljenek oda a mellettük lévő fiatalokra, hogy tartják az íjat. Tessék rájuk tekinteni. Figyelem, íjánszok! Figyelem, pillanat, íjánszok, szorosabbra, jobbra, balra, lépés, mert bizakoz jobbra, zárkóztok jobbra, gyertek, mert kicsit többen lettünk, mint a főpróbánál, de örülök, hogy itt vagytok mindannyian. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Hölgyeim és uraim, több száz íjász van itt, és megvan Istennek hála a vége. Istennek hála, megvan a vége is. Köszönjük még egyszer az íjászainkat. Mert háromszor illik, és tehát még egyszer. És hogy mindenki hallja, most át kell, hogy vegyem a vezérlést, figyelem, jobbra, át, köszöntés. Figyelem, íjánszó, jobbra, át. Előzetesen meghatároztam a lőirány veletek szemben, távolabb, 700 méterre, az erdősornak a vége. Kérlek arra benneteket, hogy kíméljük egymást. Biztosítsuk a 25 fokos kilövést, figyeljünk oda a fiatalokra, ne lőjünk mellé, mert itt, Istennek hála, olyan sokan vagyunk, ha leesik valami, az biztos, hogy egy magyarhoz fog esni. Figyelem! Farkasok! Figyelem, vesszük fel helyez. A közös lövés egy irányba tart, nyugati irányba, így van a válaszunk, ebbe az irányba adjuk a választ. És addig, amíg a vesszők a levegőben tartózkodnak, harci kiáltással kísérik végig ezt a mozdulatot. Hölgyeim és uraim, 700 íjász közös lövése, egy a cél következik. Figyelem! Bíró András Zsolt és Örmögbazi Sok Pituli jelet ad kardjukkal a lövés végrehajtásához. Figyelem! Feszít! Irány tart, lövés! Halt!